1222-ben, 800 évvel ezelőtt adta ki II. András király Székesfehérváron a magyar történelem kiemelkedő jelentőségű dokumentumát, a nemesség jogait rögzítő aranybullát. Az évforduló alkalmából emlékévet hirdetett a város önkormányzata, amelyet számos rendezvénnyel tesznek emlékezetessé a helyi intézmények és szervezetek. Most 2022-ben az aranybulla 800. kiadásának 800. évfordulójaként határoztuk meg, hogy ez kiemelt kulturális és történelmi év lesz Székesfehérvár életében. Egy összművészeti fesztivállal készül a város, valamint január 18-án az aranybulla emlékév hivatalos megnyitója is megtörtént a városháza dísztermében. Fontos ez a közösségépítés szempontjából. Célunk az, hogy az aranybulla emlékév minden fehérvárinak, minden Fehérvárhoz kapcsolódó polgárnak, minden korosztálynak, korosztály saját magának érezze. Az emlékév egyik kiemelkedő eseménye lesz vasárnap az aranybulla piknik. Az évforduló tiszteletére szervezett esemény egy napra a 13. századot idézi, hogy a városház térre látogatók minél többet megtudjanak a korszakról. Egy napra visszaidézzük a középkor Székesfehérvár belvárosába, kapcsolódva az aranybulla kiadásának 800. évfordulójához. Minden erről fog szólni. Mindenki, aki odaérkezik és kíváncsi rá, egy ide telepített nyomdában elkészítheti magának a saját aranybulláját, de meg lehet nézni a rézművességet, ki lehet próbálni, látványkovácsolásban vehetnek részt, kézműves foglalkozásokkal készülünk. Egész nap szólni fog a régi zene, úgyhogy nagyon sok olyan programot varázsolunk ide, amivel mindenki egy picit visszarepülhet a középkorba. Összművészeti történelmi produkció is készül az évforduló tiszteletére. Az ünnepi előadás olyan társulatok művészeit vonultatja fel, mint a Vörösmarty Színház, a Székesfehérvári Balett Színház, az Albarégia Szimfonikus Zenekar, az Albarégia Tánc Egyesület, valamint a Vox Mirabilis Kamarakórus. Bennünket ért az a megtiszteltetés, hogy a város kulturális életének potenciáját összefogva egy ilyen összművészeti produkciót létrehozzunk, amelyben valamennyi kulturális intézmény művészei részt vesznek, és ezt a Székesfehérvári Balett Színház fogja össze az én rendezésemben. Ez nagy kihívás, rendkívül megtisztelő, és egyúttal örömteli feladat. Az egész napon át tartó jó hangulatról a Bordó Sárkány régi zenerend gondoskodik, délután 3 és 5 órakor pedig az Albarégia Tánc Egyesület szenior csoportja hívja táncba a látogatókat. Az esemény résztvevői utcaszínházat is láthatnak majd. András és az aranybulla történetét Egger Géza és Lábodi Ádám meséli el.